Bozsoki János, az Egyesület egykori sportolója kíván szólni az ünnepi közgyűléshez. Megadom neki azt. Igen, tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves nagybajomi barátaim! Én kissé furcsán érzem magamat itt, el vagyok egy kicsit érzékenyülve, hogy ennyi sok jó barát közé kerültem, talán 4 évtized óta. Most szeretettel köszöntöm Önöket. Ilyen hosszú idő után, amikor szinte bejártam valóban az egész világot, és ugye idegenben élek. És szeretném megköszönni először ezt a kedves meghívást, amelynek nagy örömmel tettem eleget, annál is inkább, hogy először én is itt Nagybajomba húzhattam föl azt az igazi futballcipőt, és szaladgálhattam a bőrlabda után. Sajnos, amint a kedves elnök úr mondta, sokan már nincsenek itt azok közül, akikkel valamikor olyan igazi baráti környezetben nem csak rugdalózni szoktunk, hanem utána is összeültünk és elbeszélgettünk. Kovács doktor úr valóban megkért engem, hogy szóljak néhány szót majd ezen az ünnepségen, amit én megígértem. De utána talán meg is bántam. Tudni, ilyen ünnepélyes alkalmakkor azokat a kis emlékeket, azokat a kis, mondjuk érdekes sportfoszlányokat, amiket ugye fölelevenítettem magamba, azokat ezután a valóban szép ünnepi beszéd után szinte nem is illik elmondani. De talán nem veszik rossz néven, ha itt-ott egy kis ilyen kis humoros epizódot elmondok önöknek. Ugye főleg azokról az időkről van szó, amikor még valóban olyan kis gyerekek voltunk, és elkezdtünk rugdalózni ugye a különböző utcasarkokon, és a háborús előtti időkről, amikor ugye mindenki, aki sportolni akar, és főleg én a futballról beszélek, az szinte maga állította elő azokat a sportszereket, amire szüksége volt. Egy öreg bakkancsot előhozott, és összevagdalta azokat a kis bőrdarabokat, amiket, mint stoppliként rászögezett a cipőjére. Voltak ugyan olyanok is, akik már meg tudták venni, megrendelni, méghozzá méretre azt a futballcipőt a Varga Jancsinál vagy Bőgöséknél, de olyan kemény bőrből, hogy utána 2-3 hétig, ha az ember egyszer fölhúzta, bizony csak sántikálva tudott mászkálni. Igen, ezek a régi szép idők. Akkor még nem voltak bajnoki mérkőzések, inkább csak úgynevezett barátságos mérkőzésekre jártunk a környékre, különböző községekre. Igen, ezek a barátságos mérkőzések talán azok is furcsák voltak. Az eleje valóban barátságos volt, de a vége felé legtöbbször nagyon is barátságtalanokká fajultak. És főleg tudják mi miatt? A bíró, a játékvezetők miatt. Tudniillik, ezek a játékvezetők akkor mindig annak az illető községnek, ahol játszottak, annak az előkelőségéről kerültek ki, vagy a kisbíró, vagy a kéményseprőmester, vagy a tűzoltó parancsnok szokta ezeket a feladatokat ellátni, és legtöbbször ugye a saját csapatának az előnyei igyekezett a futball szabályai ellen ugye felhasználni. És ebből adódtak legtöbbször ugye a komolyabb nézeteltérések, ami hát sokszor még kicsi verekedésre is elfordult. De aztán, ha mégis győztünk, mondjuk itt vidéken, akkor hát bizony nagyon kellett az embernek igyekezni a mérkőzés után, hogy arra a teherkocsira, amelyikre mindig padokat szoktunk fölrakni, és azzal szoktunk vidékre járni, hogy arra fölkerekedni,
és az öltözködés bizony már csak úgy közben történt. De ilyenkor azért ez sem rontotta a hangulatot, ha már győztünk, ugye, mert volt a következő községben egy kocsmahivatal, ahol ugye már fölöltözve ismét tankolhattunk. És ugye a hangulat is annál jobban emelkedett hazafelé, amikor ugye Nagybajon határába értünk, akkor ugye a kocsinak le kellett egy kicsit lassítania, hogy meghallják ám a lányok is, hogy jó estét kívánok, megjöttek a nagybajoni serácok. Jöttek, láttak, győztek, sok dugót belőttek, jó estét kívánok. Hát szóval ezek a régi szép idők körülbelül így zajlottak le. Aztán voltak olyan érdekesebb jelenetek is. Talán a régiek emlékeznek rá, hogy azok a labdák annak idején nem ilyen szép labdák voltak, mint a mostaniak, hanem volt egy nyitott része, amit úgy kellett besűzni. És a belső részén volt az a gumi belső labda. És bizony sokszor, ja, és azokat legtöbbször csak ilyen kerékpárpumpával próbáltuk fölpumpálni, de az sem ment valami könnyen, mert ugye nem passzolt valahogy össze a kerékpárpumpa ezzel a és labdának a belevetőjével. És bizony sokszor fölhangzott ez, azt mondja József, de Jancsi, az Istenit neki, nem tudom bedobni a csöcsét. Persze nem a barátnőjére gondolt, hanem arra kilógó valamire, amelyen keresztül ugye igyekeztünk fölpumpálni. Ugye hát bele kellett gyömöszölni, és utána ugye összevarni, vagy összefűzni ezt az. Ez meg különben is nagyon ronda dolog volt ez a fűzős dolog. Képzeljék el, ha egy 30-40 méterről valakinek a fejéhez ért pont ez a része a labdának, és az orrához is. Hát bizony akkor sokszor a kocsis doktorhoz kellett elmenni, kicsit összevarni azokat a kis részeket, amiket ott ez a labda ugye fölidézett. Hát aztán természetesen voltak nagyon érdekes dolgok is, ugye jöttek a különböző ilyen, ha már komolyra, ugye vesszük a szót, ez a jubileumi emlék, aztán tribünt készítettünk saját kézi erővel, azt fölavattunk ismét szép nagy ünnepség keretében. Aztán jött utána a legszomorúbb, ugye a háború. Önök nagyon jól tudják, ugye, hogy Nagybajon sajnos túlságosan is kivette a részét ebből, már a romokból és a egyebekből. És a futballpályánkon is ugye utána bizony szép nagy ilyen gödröket kellett betemetnünk, és ismét befűvesítenünk, hogy a utódaink, a később jövők ugye szintén ugye szerelmes játékuknak tovább tudjanak, vagy tovább tudják használni. Én azt hiszem, túl sokat nem érdemes ezekről a dolgokról beszélni, és különösen mondom ezután a szép beszéd után, de ha már megígértem ezt a pár szót, elmondtam, most pedig sok sikert szeretnék kívánni ennek az Egyesületnek a továbbiakban is, és remélni, hogy még tovább följebb jut ez a futballcsapat. Én főleg mondom a futballistáktól akartam néhány szót beszélni, és még egyszer köszönöm önöknek, hogy még ezt a pár kis furcsa mondatot is meghallgatták. Köszönöm szépen. Megköszönöm Buzki János emlékekkel teletített beszédét, amit azt hiszem jó érzés volt valamennyinek hallgatni.